Szeretettel és tisztelettel köszöntöm kedves nézőinket, Hír Érték című műsorunkat látják, és szívből remélem, hogy mind a hír, mind az érték minőségének ezúttal is megfelelünk. És különös tisztelettel invitálom Önöket most, köszöntve Melokó Miklós szobrászművész urat, aki a Nemzet Művésze címmel kitüntetett művész, Kossuth Díjas szobrászművész, érdemes művész, de leginkább, hogy ő saját magát ítéli ebben a világban, az alkotó ember, a munkás. Nagyon fontos ez a jelzősorozat, mert Melokó egész életében mindig a feladat a munka volt, előtérbe állított, és a művészet rangján közölni valamit az emberrel, figyeljetek, álljatok meg, mert fontos dolgot kívánok megmutatni. Szobrok rangján ez a mai műsorunk címe, és én már is kérdezem Melokó urat. Egoista módon, elnézést, hogy ilyen öntörvénnyel indulok, nézőktől is elnézést kérek. A rengeteg szobor közül, amelyet különböző identitással, érzésvilággal, történelmi szükségből is fakadóan alkotott és alkot, nekem nagyon-nagyon kimagasló az Esztergom városában, fönt a vár környezetében elhelyezett szobor István megkoronázása. Első kérdésem rögtön erről szól. Miért pont ez a dinamikus mozdulat, ez az üzenetsor? Még nincs István fején a korona, de egész biztos, hogy neki szánt az ország. Hát kezdem az elején. Ez a szobor nem ott lett elhelyezve, ne haragudjon, igen, hanem oda építették. Ez nagyobb köszönöm annál, hogy innen vagy oda, onnan ide lehetne helyezni, mert ez oda van építve. Gondolja meg, hogy hát a szobor esetében, mert ritkább dolog, nem a feltűnő, de mondjuk a parlament mégsem a Dunapartra van elhelyezve, nem? Na szóval mondom, ez oda épült. A megrendelője Nemeskürti István volt, és nagyszerű, hogyha a megrendelő művelt ember. Ő rendelte meg Szent István megkoronázását, mondván, hogy lejárt az a korszak, nem igényli már az ember az áldokumentumot, a históriai festészetet és művészetet, ami a 19. században volt, nagyszerűen magas művészi szinten. Én elfogadtam, és elhittem, amit Zicsi Mihály vagy Benczúr Gyula festett, hogy Abdurrahmán Ali Pasa pont úgy halt meg, szinte nem tettem én gyerekkoromban különbséget, fénykép lehetett volna az esetről, de hát ez festve van. Mint hogyha Zicsi Mihály vagy Benczúr Gyula kortársak lettek volna arról, azzal az eseménnyel, amiről a képet készítették. Más világ van azóta, nem okosabb vagy szebb, más. A dokumentum, mert rengeteg dokumentum, film, tárgy valami birtokában van, a köztudat hamis dokumentumot nem szeretne, hiába van ilyen művészi szinten, lett ilyen művészi szinten az előbb említett pár kép vagy festészet. A kortárs nem jósolhatja meg, hogy remek mű lesz, ami készül, és megmenti azt, hogy tulajdonképpen nem igaz, amit fest, hanem a gondolat legyen épp, minimum. Annyira épp, hogy azért szobor vagy kép rangon legyen. És Nemeskürti István azért rendelte meg Szent István megkoronázását, mert az egy ihletett pillanat, és gondolta ő jogosan, hogy ezen a réven lehet közöm Szent Istvánhoz. Az ihlet erőszakos pillanata révén. Tudnilik, a megkoronázás úgy megy, hogy a feje fölé tartja a püspök a koronát a megkoronázandónak, és latinul, akkor ez volt a nemzetközi nyelv, latinul elmondja intelmeit. Tulajdonképpen óva inti attól,
hogy a megkoronázandó igent mondjon. És a koronázás ugyanúgy, mint a házasságkötés, az esküvő, az esketés a templomban úgy zajlott le, hogy a házasság akkor érvényes, akkor lép a kapcsolat házasság rangjára, amikor elhangzik a két igen. A megkoronázandó akkor lép a király rangra, amikor a fejére helyezik a koronát. De akkor ő már igent mondott. Ez az igen helyett előtt, vagy igen mondás előtti utolsó másodperc még nem király, de ő már igent mond. Ez is ihlet pillanat, erőszakos pillanat. Most a nagy tévedések, amikhez ugyanolyan meggyőződés kell, mint az igazságokhoz, nagy meggyőződésekről utólag nem készülnek szobrok. Néha igen, például a szocializmusban mi nálunk hazugságokról készültek, tévedésekről készültek. De ez egy békésebb, másfajta világ volt, valaha régen, és ez egy jó döntés volt, hiszen még ma is megvan a magyar nemzet. Géza fejedelem, tudom, tanultam, tanították, azért nem lett király, azért nem kért koronát, mert ő németeknek hűbérese lett volna ebben az esetben. Szent István már nem. Ő Rómától kérte, a Vatikántól kérte a koronát. Tehát nem volt hűbérese senkinek. Az isteni hatalomnak igen, de hát azért ennél bölcsebb volt az a korszak is. Az jobb, ha az Isten az urunk, mint ha a szomszéd császár, aki valóban működő úr. És ezért volt ez elkészíthető, ez a szobor, mert volt közöm ahhoz, hogy mi a döntés pillanata, milyen. Az ihlet sokféle dolog közül, ötlet közül, gondolatfoszlány közül választ egyet erőszakosan, és azt hiszi az illető ihletett ember, hogy jól döntött, pedig mindössze csak döntött. Jól vagy rosszul, később derül ki. Mint mondtam, Szent Istvánról kiderült, hogy jól döntött, mert ami akkor formát öltött, az még ma is eleven, bár elég sok mindent elkövettek ellene, már vagy 500 éve, mégis eleven. Tehát jól döntött. Ez a szobor erről szól. Az a nagy ív építmény, ami föléje ívelődik, az az épülő félben lévő ország. Rosszul van megépítve az a szobor, mert egy építész belekotyogott és elforgatta 90 fokkal. Miért? Mert akart valamit dolgozni. És minthogy a fogalom jogilag, hogy kontár, jogilag kontár valaki, minden ilyen nagyobb építményhez, ha a szobor, akkor is kell egy építész, hogy jogilag ne legyen kontráz. Hát ez olyan, mint az ember hátán a púp, nem mindig, ebben az esetben igen. Tudnék, azt akartam, hogy ez a túloldalról, ami már Szlovákia, a túloldalról lehessen tisztán kivenni, hogy ez a Szent Koronának a formája, azért van a kereszt is rajta. Na, ez el van forgatva, és ez az ív szembeáll a túloldallal. Valahogy mégis összekötötték, talán, a Szent Koronával ezt a alakformát, vagy vonalat, vagy ívet, mert olyan sokan voltak a szoboravatásnál, hogy a túlpart, Szlovákia Duna partja végig feketé lett az emberektől. Igaz, hogy a hajón akkor hozták fel a Szent Koronát magát is. Tehát azért a szobrász nehogy azt így, hogy ő miatta, vagy a műve miatt jöttek. Ez egyben volt. De azóta találkoztam, beszélgettem szlovákiai emberekkel,
és egy idősebb hölgy azt mondta nekem, hogy nekem fogalmam sincs, hogy mit csináltam, ezt én ő nekik csináltam. Igaza volt. Soha bajom abból nem volt, hogy magyarul beszélek, vagy magyar iskolába járok, vagy a gyerekeim magyar iskolába járnak. Nekik igen. Furcsa. Többet jelent nekik, mint nekem munka közben jelentett. Mert a legvégén van egy jelentés, ami nem a részlet, nem a műhely, nem a minőség, hanem a jelentés fontossága. Ebben az esetben, hogy él még a magyar, él még ez az eszme, hogy magyar. Ettől ez a szobor lehetne rossz is, ha ez az ív ott van, és eszébe jutatja ezt a gondolatot annak, aki nézi, és szerencsére, hogy ez a szobor jó-e vagy rossz, az az utókor dolga, nem a miénk. Művész úr, történelemismeret, nemzettudat, nem diktálandó egyetlen napra, mondjuk március 15-ére egy malom keréknagyságú kokárdával, és akkor valaki magyar. Vagy éppen egy napra anya. Az emberség és a történelem folyamata, a szobrok, amiket ön alkot, létrehoz, sajátos üzenetet jelentenek, és valóban rangján kell, hogy kezeljék azt a történelmi pillanatot, a mozdulatot, vagy magát a történelmet, amiből, amiben, és a jövő felé, amiből ágyazódik egy üzenet. Igaza van önnek, és én elnézést kérek a pongyola megfogalmazás, hogy oda terveztnek. Előbb nyelvészkedtünk. Nem, ez nem nyelvészkedés, ez egy nagyon fontos dolog. Mielőtt leültünk ide. Ja, az más. De itt nagyon pontosan meg kell fogalmazni, hogy ezt oda kellett annak, ott helye volt annak a szobornak, azt nem csak oda tették, hogy majd innen oda cipelem ezt a több mázsányi hatalmas nagy üzenetet, hanem azt a pillanatot tudja megélni, és amit most ebben a kis műsor keretben elmondott nekem nagyon szép és kemény tanulságul, hogy a döntés pillanata, az intelmek pillanatai mit jelenthetnek a ma és a jövő magyar embereinek, vagy éppen a környező országok, főleg az elcsaltolt saját anyanyelvű embereinknek, és egy intelem arra is, hogy soha ne legyünk csatlósok. Ne valaki diktálja nekünk, hogy mi a mi feladatunk, mi az, hogy nemzet, identitást nap mint nap hogyan gyakoroljuk. Ne a politika diktálja az eszméket. Engedjék meg azt a hitet nekünk, amiről a szüleinek mindig úgy nyilatkoztak, hogy kislányom, az ember tökéletes soha nem lehet, az a Jóisten, de arra felett tölekedni kell, hogy egyre többet tudj, akarj, minél többet megtanulni a világból, de tovább is adni, ne monopolizáld a tudást. Én is egy picikét ezzel a törekvéssel indítottam ezt a beszélgetésünket, hogy az a tudás, ami önben van, az az érzéspillanat, az a nagyon kemény és nagyon nehezen meghozott döntéspillanat, amiről most pont István, Szent Istvánná levésének pillanatait, a megkoronázást is jelentik, elmondja, valóban tanulság. Talán azoknak a nézőknek is, akik most velünk vannak, és fiataloknak is. Inkább jó érzés. Inkább jó érzés. Én például kérdezték egyszer tőlem, hogy büszke vagyok-e arra, hogy magyar vagyok. Nem. Én nyugodtan vagyok büszke. Nyugodtan vagyok magyar. Büszke vagyok 56-ra persze. Ha győz egy magyar valahol, az ember érzi a büszkeséget. De arra, hogy magyar vagyok, arra én nyugodtan gondolok. Az nekem természetes, és szerintem meg is marad. Ez biztos. Biztos. Ez olyan, hogyha gátat túr föl ezer vakond, akkor is megmarad. Mert itt nem arról van szó, hogy Európában mi idegenek volnánk. De. Már egy országon belül is vannak különbségek. Zsámbékra Kötegyámból származott egy barátom, és hozott magával szőlőtőkéket, hogy majd ő ott szőlőt művel. Nem működött. Másfajta szőlő működik Zsámbékon, jó, mint Kötegyámban, ami mégis Magyarország déli részében.
magyarnak lenni részben ezt is jelenti, hogy franciául nem tudok élni, mert nem vagyok francia. Belgául nem megy. Nekik sem menne fordítva. És itt kicsi különbségek vannak. 40-es évektől kezdve nagy baj volt Párizsban, hogy ezt elfoglaló németek, katonák többnyire, azt hitték, hogy a francia nők azért olyan frivolak, csinosak, hogy nekik tessenek. És ahogy most a migránsok kaptak kioktató papírokat, Hitlerék is adtak a német katonáknak kioktató papírokat, hogy a francia nők nem nekik akarnak tetszeni, ők így élnek. Ne vegye egy katona se, német katona se, beképzelte magára ezt a dolgot. Most azért ezek határos két ország Európában, és lám nem tud az egyik a másik országban egészségesen élni, mert mindent félre magyaráz. Amire egy kicsit joggal tartunk a migránsoktól, akik szintén kaptak ilyen könyvet, hogy mit jelent az, hogy Európában hogyan élnek emberek. De ilyen kis különbséggel, mint német és francia sem megy már. Ennél fogva az, hogy nemzetek, önálló nemzetek szövetsége legyen Európa, az normális, mert hadd ne éljek franciául, ő hadd ne kelljen, hogy magyarul éljen. Ne legyen ebből egy olyan, ami emberben matematikailag van közös nevező. Az emberek között nincs. Ez nem azt jelenti, hogy utálom az idegent, hanem nem tudok olyan lenni, mint ő, pláne félútig nem tudok olyan lenni, hogy ő is jön félúton, és a középen ilyen, hogy mondjam, kiherélten találkozunk, és egyikünk se hasonlít önmagára, se senkire. Ez nincs, megoldhatatlan. Tengerparti ember, a hegyek közt élő emberrel nem fog azonos életet élni soha. A gondolat, ami István koronázásától indult, elévelt a mai feszítő problémáig, egyik legfeszítő problémái, ami Európa sorsát befolyásolni igyekszik, a sokszor ki nem mondott Európa iszlamizációjának rendkívül széles folyamata. Egy gondolat elejéig mégis visszatérek ezekre a döntés pillanatokra, hisz az úgynevezett intelmek, amelyeket az uralkodó választott, és szenté is avatott majd később István, intelmek címen Imre Hercegnek, a fiának is átadja. Innen, mintha egy kicsit megszakadna hosszú-hosszú év ezredre is az intelmeknek továbbadása, mint morális, erkölcsi oldalról, ami a saját magyarságunkat jelenti. Hisz ön is, gondolom, felháborodva hallgatta, hogy megyünk Európába. Miért kell nekünk Európába menni, amikor ott vagyunk? Miért nem művelhetjük a saját történelmünket? Miért kell nekünk külön negatív ukászokat, nem intelmeket, hanem kifejezett határozatokat kapni, hogy megfelelő magyar feladatoknak idegen nevet adjunk? Ugye erről is beszéltünk, mielőtt az adás megkezdődött. De igazából az összetartás, hogy az emberek legalább nem csak egy kontinensen, hanem azért egy történelmi millióból együtt élve ne akarják egymást megérteni, mert fejet hajtanak az idegen behatás előtt, mert érvényesülni kell, mert minden a fogyasztói társadalomra épül. Ez megbocsáthatatlan. Hol van az oktatás? Hol van a személyes példa? Évezredeket kell visszavenni. Szoborba furcsa. Kell önteni a véleményt, hogy szembesüljünk? Furcsa, ez már honvédelem. És egy bizonyos ponton az ember semmilyen ötlettel nem tud előállni. Én ezeket nem, jó, migráns a nevük. Tulajdonképpen annyit jelent, hogy vándorló. Ezek hódítók, ezek ide akarnak jönni, nem azért, mert európai akar lenni. Ez egy jó hely. Ide akkor, egyrészt rengeteg tévhit van bennük, azt hiszik, hogy itt, ugye ahogy szokták régen mondani, kolbászból van a kerítés,
Egyrészt ez a tév, másrészt ide akarnak jönni. Ez náluk erősebbnek kell lennünk. Most az, ami Brüsszelben van, megy most, a fene tudja, hogyan létrejött ilyen-olyan bizottságok, dilettáns, hát ilyen felelőtlen, nyugdíjukig érvényes életet élnek. Én, ha Mátyás király volnék, az egészet szétzavarnám. Valami rendes helyre, ahol valami hasznot hajtanának, egy kicsit régi módi kifejezéssel, úgy ólombányába dolgozzon ott. Ez a Jean-Claude Juncker, bocsánatot kérek, ez semmire nem jó. Hogy mitől került oda, tudjuk, megszavazták, és akkor magyarázzák ezeket bizonyos lobbiknak, klikkeknek, nem tudom miknek, rövid életű, önző embereknek. Azt hiszem, nem fog nekik sikerülni, amit akarnak, és gondolom előbb-utóbb szétzavarják ezeket. Valószínűleg szét, nem tudom mikor. De hát én megszoktam, mert úgy öregedtem meg Magyarországon, hogy ostoba emberek uralkodtak rajtunk. Gondolom, hogy Kádár János életében egyszer se tudta kiejteni azt, hogy szocializmus, mert ez a hajlított, magánhangzó, diftongus, az neki nem ment. Szocializmus. Ilyen urunk volt, aki Tito azért akart, hogy legyen 56-ban, mert ez egy niemand. Ez neki nem lesz komoly ellenfele, ő belőle nem lesz láncos kutya, kereskedelme mehet észak fele is, és ő követelte Briónival, Hruscsovtól, hogy Kádár legyen. Ez az ökör. Aki nincs. Nem is volt komoly nemzetközi tényező Kádár soha. De viszont, hogy mondjam, azért életem nagy részében ő volt az úr. Ő meg az ő félék. Következésképp, hogy Brüsszel meddig ideig tart, nem tudom. Emlékeim szerint el tudom képzelni, hogy hosszú évtizedekig, amíg lassan ki nem vénülnek, nem halnak meg, mert hiszen volt már ilyen az életemben, hogy egy oda nem illő ember évtizedekig uralkodik. Ellene kell valamit tenni. Hála Istennek ez Orbán Viktor dolga, tesz is. És most már elég sokan mondják, nem csak a visegrádi négyek, Lettország, Litvánia, Franciaország, Lengyelország, persze benne eléggé nagy létszámmal, hogy ez nem kell, amit ezek akarnak. Jobban csinálják, mint az ember otthon ülve szurkol nekik, mert egyrészt kitalálnak valamit, én csak azt mondom, odáig jut el a civil, hogy ne. Na de helyette mit? Az már a civilt meghaladja. Melokor, a legnagyobb bajunk az, hogy az idő ebben az adásban meghalad, de azért gondolom, szívből gondolom, hogy egyetértünk. Ez az iszlamizációs folyamat, amit a vándorok nem önszántunkból tesznek, mert az egész kirobbantás is okkal történt, hogy egymást gyilkolja ugyanaz a nép. Mert amikor már nincs a világon gyarmat, amit fel lehetne osztani, nincs semmi, amit most már további nyerészkedéssel bizonyos tőkés érdekeltségek meg tudnának oldani, akkor jön az ősrégi recept, idézőjelbe, akkor most már helyi, vallási, egyéb faji háborúk kirobbantásán gondolkodunk, és ez megtörtént. Jó, de az iszlám ennek a neve. Európa iszlamizációja. Ezt annak, nem az szeretnék, is név. De ebből tragédiák születnek. Viszont valakiknek óriási tőkét hoz. Amikor eszembe jut Teleki Pál gondolatvilága, politikai földrajzi gondolatok, ami nagyon fontos, hogy jól ismerjük, hogy maga ez a kifejezés az államok egymás közti súrlódás tekintetében mi mindent jelent, akkor viszont egyik legkedvesebb tanítványa,
könyve címe jut az eszembe, Rónai professzor úr írta, a térképezett történelem. Ebből viszont fakad az is, hogy a népek szenvedése nem térképezhető. Lassanként Európa arculata így átíródik. Igenis térképezhető, vagy adott esetben szoborban, az úgynevezett vörös térkép. Igen. Ott nemzetiség szerint van megrajzolva. Igen. Az sosem létezett Magyarország, a mainál nagyobb az eredetinél valamivel kisebb. Egy kissé jogosabb, mint a mostani. Én nem a vörös térképről beszéltem most, hanem egyfajta olyan földrajzi mentalitásról. Hát ez az. Ami nem képekben is így kifejezhető. Eszközöket kellett találni, de ott inkább a népsűrűségre vonatkozó, akkori állapotoknak megfelelő próbálkozás volt, de elismert ilyen módszer. Nekünk sokkal fontosabbak most per pillanat azok, és visszatérek az ön művészetére, amely mostani történelmi helyzetet visszaidézve Istvánra biztosra kell, hogy vegyük, hogy az a korona miénk. A magyar embernek tudnia kell, hogy mit kell ez alatt tudnia és értenie, és mihez kötelező magát tartania. Ehhez viszont segítségül hívjuk az oktatást, segítségül hívjuk az alkotó művészeket, és én ezen a módon is megköszönöm Melokov Miklós szobrász művész úrnak, hogy elfogadta meghívást. Mindig a rájellemző, soha nem kódolt és nem csinált gondolatokat, hanem a meghélt, megélt, és ilyen módon becsületesen továbbadó gondolatokat ad meg számunkra. Kedves nézőink, szívből remélem, hogy tanúságos volt ez a kora este. Köszönöm, hogy velünk voltak. Önök tisztelettel. Viszontlátásra.